Nem, mondta anyám a szememre nézve. Ez volt az első szó, amit megtanultam szájról olvasni. Olyan pontosan azonosítottam a hozzátartozó szájmozgást, hogy később a folyóbeszédből is jól kivettem a tagadó szavakat. Az a fiú vagyok, akit így mutatnak be az idegennek. Fülöp egy kicsit süket. Nem kicsit vagyok süket, semmit sem hallok. Legfeljebb az állatias üvöltéseket, a mellettem megkondított harangot, a halálhörgést, a fúria sikolyt. Azt mondják, így születtem. Ébren nem ringattam magam ábrándokba bébéről, de egyszer álmodtam róla. Nevetségesen naív álom volt, de nem azért, mert bébének szebb testet képzeltem, mint valójában lehetett, mert amennyire alakját ruhában meg tudtam ítélni, hízásra hajlamos, nagyfenekű, vastag combú kismellű lány volt. Hanem mert álmomban beszélni kezdtem hozzá. Egyszer csak megszólaltam, mintha most jutna eszembe, hogy ez nem okoz nekem nehézséget. Tudtam, hogy a mélabúm izgatja, némaságom, hogy közben egyetlen szó vagy nyikkanás sem hagyja el az ajkamat. Úgy vettem észre, hogy ő sem beszélt vagy sikoltozott. Hozzám idomult, és csak lihegéséből, szorításából, mozgása ritmusából éreztem, hol járhatunk. Ha siettem, a vállamra tett kezével lassított le. Ha lassú voltam, kélyesen karmolt. Néha véresre, de csak másnap mosakodáskor fajtasabb. Nem kell tudnom, mit mondanak. Nem kell a szavakat egyesével megértenem. A szemüket kell figyelni. Testtartásokat. Hallófüleket nem növeszthetek, de még így is megtanulhatok olvasni. A gondolataim.